Bőven annyi, mintha nem nyomnád a gázcsökkentést. Hát elcsúszik nagyon hamar, persze. Megvan, nagy drifter, Bent azért szép. Most a bővössel. Szerintem el sem bírsz elindulni vele. Ilyen jégbe. Ja. Most csinálgatják. Meg kéne mutatni, hogy hátrafele. Csak busz lesz. Csak sárga busz lesz. Nem sárga kupé. Valamelyik ötöknél kötél? Nincs. Neki egy padlógást lenyomjon. Nem bír elindulni. Hallottál? Nézd meg, egy kicsit recseg benne. Benne. Hogy apád,